16-ra egy nagyon izgalmas sokszínűség a történetírásban. A 70-es években megkongatták a vészharagot, azt mondták, hogy hát itt egy szörnyű fragmentálódás ment végbe, mert a marxizmus, a strukturalizmus, a kvantitatív megközelítés válságba került, és ezektől elfordultak a szakma legjobb képviselői, és hát emiatt tulajdonképpen annyira szétesik a történetírás, hogy ez már követhetetlen. Egyszer meghívtak talán egy 10 éve a Bivó szakkollégiumba, hogy tartsak egy előadást a mikrotörténelemről. És akkor megkérdezte egy fiú, hogy ha a tanárnőnek a gyereke tanulna történetet, akkor mikrotörténeti alapon tanítatná az iskolán. Mondom, Isten őriz! És akkor egy nagy röhögés volt, hogy na tessék, akkor meg most miért olyan fontos a mikrotörténelemről beszélni. Nyilvánvaló, hogy két külön ügyről van szó. Egyfelől kellenek olyan narratívák, amiben el tudjuk mondani valamilyen szabályok mentén a múltunkat, másfelől pedig szükség van kísérletezésre. Na most ez az IASK intézet, amit az Attila itt az előbb elkezdett már bemutatni, arra ad lehetőséget, hogy kísérletezzük. És én úgy gondolom, hogy mivel 3 irányáról beszélnék ennek a kísérletezésnek. Az egyik az egy nagyon mikroszkopikus szint, és hát nyilván itt vannak hagyományaink, erről szeretnék mondani pár mondatot majd. A másik az egy makroszkopikus szint, amit Linhánnak, éppen most néztem, hogy nem láttam ezt a könyvet, úgyhogy köszönöm, hogy szóba hoztad. Tehát ugye ez a globális történetírás, és ami még ennél is nagyobb ívű, az a bizonyos big history, amiből most fogunk egy órát csinálni a Halmos Károlyal a bölcsészkaron, és az őrs is eljön előadást tartani állítólag, úgyhogy ez most egy új kísérlet lesz itt a magyar diákok számára, ami tulajdonképpen az archeológiát, a régészetet is bevonja a vizsgálódásba, és igazi nagy időtávban gondolkodik. Tehát a longue durée az nem néhány száz év, vagy néhány ezer év, hanem néhány tízezer, százezer, sőt millió, majd mindjárt hozok erre példát. Tehát, hogy két szinten működik a kísérletezés, legalább két szinten, szerintem más szempontokat is be lehetne hozni. Illetve, ami tulajdonképpen az általános hagyományoknak a folytatása, ez a bizonyos interdisziplinaritás, tehát hogy mit tanulhatunk más tudományoktól. Én azt hiszem, hogy ha a történetírás elmondhatja magáról, hogy érdekesebb könyveket tud felvonultatni, mint 100 éve, az nem a történészek érdeme magukban, vagy nem csak az ő érdemük, hanem elsőbb annak az érdeme, vagy annak köszönhető, hogy nyitottak, és nyitottá váltak a társadalmányokra, a szociológiára, a már említett antropológiára, nagyon fontos, a pszichológiára, bár ott még volna mit tenni, a nyelvészetre, az irodalomtudományra is sorolhatnánk. Tehát ennek köszönhető, úgy gondolom, hogy egy sokkal színesebb palettát tudunk felvonultatni, mint korábban. Na most a kőszegi kutatások, azok hát különböző irányba mennek. A történészek, egyre most ketten képviseljük ezt a szakmát, úgy intenzíven vagy állandóan, és azon belül is jó magam, csinálunk egy adatbázist, ami egy életrajzi adatbázis, úgyhogy nagy örömmel hallottam, hogy itt készült, teljesen más típusú, de ez is egy struktúrált életrajzokat gyűjtő adatbázis. Az a vízió, hogy szeretnénk egy ilyen kis közösség, városi közösségnek különböző szempontból megfogni a múltját, és az egyik szempont az kifejezetten individuális. Tehát egy olyan életrajzi adatbázist építünk, még egyszer struktúráltat, ahol a kőszegi, az a neve a projektnek, vagy ennek az adatbázisnak, hogy beszélőháza. Tehát a kőszegi, elsősorban belvárosi lakókat próbáljuk megszólaltatni. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy művészettörténész kollégák megcsinálták ennek a művészettörténeti adatbázisát, tehát ehhez nagyon jól lehet csatlakozni, és most egy társadalomtörténeti adatbázist építünk. Ahol nem kifejezetten csak egyedi életrajzokat rakunk össze, a kőszegi levéltárigazgató is része ennek a vállalkozásnak, tehát ő is segít az adatgyűjtésben. Nem csak individuális életrajzokat, hanem a cél az, hogy próbáljunk valami fajta hálózatokat föltárni, tehát együttműködéseket, és adott esetben konfliktusokat is, hogyha éppen ilyesmire került sor. Na most ugye ebben nagy segítségre van az a hagyomány, ami a 70-es években indult, és amit mikrotörténetnek szokás nevezni, amit Magyarországon nem sokan művelnek, de néhányan művelünk. Ugye ennek tulajdonképpen az volt a lényege, elsősorban az olasz történészek alapozták meg ezt a
Nem mondják magukról azt, hogy iskola, inkább azt mondják, hogy kérdésfeltevés, irányzat, viszonyulás a forrásokhoz. A lényeg az volt, hogy alapvetően marxista, természetesen baloldali és marxista gyökerekből táplálkozott. Az volt a lényege, hogy próbáljuk megnézni olyan kis történeteket, vagy éppen konkrét hősöket, kis embereket, akikről valamilyen oknál fogva nagy forrás gazdaság maradt fönn, tehát sok adatot tudunk, és az ő történetükön keresztül olyan kérdéseket tegyünk föl az akkori kornak, amiben ők éltek, amely kérdéseket soha nem lehetne eljutni, hogyha pusztán makroszinten vizsgálódnánk. Konkrét példák, ezek bizonyára ismertek, csak röviden említem őket. Ugye Carlo Ginzburgnak a Sajt és a Kukacok címe volt a nagy klasszikus, amelyben a Ginzburg talált egy nagyon különleges forrást, ő egy klasszikus társadalomtörténetet írt, és egyszer csak rábukkant egy különleges forrásra, ez általában így szokott lenni, és egy történész nem annyira tudatos, mint egyéb társadalomtudósok, tehát ő örül annak, hogyha megtalál valamit, ráül, eldugja a levéltet, hogy nehogy valaki más is ezt megtalálja, és utána ír belőle egy könyvet, ami a Ginzburg esetében egy világhírű könyv lett. A lényege az volt ennek a történetnek, hogy talált egy inkvizíciós jegyzőkönyvet, nem tudom, hogy mennyire ismert, úgyhogy ha nagyon ismert, akkor nem akarom részletesen elmondani, de nem akkor azért egy pár mondatot megért talán, jó? Tehát talált egy inkvizíciós jegyzőkönyvet, ahol egy friuli Molnár, most nyáron direkt elmentem megnézni a szülőfalut, isteni gyönyörű helyszín, Észak-Itáliába, közel a határhoz. Egy friuli Molnárnak nagyon különös vallási nézetei voltak, és a helybeli pappal rivalizált, mert sokkal jobban szerették a falusiak őt, mint az unalmas papot. És egy ponton a pap berágott, ez a 16. század 80-as éveiben van. Berágott erre a bizonyos Menocchio nevű Molnár emberre, és feldobta őt az inkvizíciónál, mondta, hogy mindenféle marhaságokat beszél a Bibliáról, és hülyíti a falusiakat. Na most, hát ugye azt gondolnánk, hogy valaki az inkvizíció elő kerül, mint például a Galilei, akkor nagyon visszafogottan nyilatkozik, és próbálja magát védeni. Ez a Molnár egyáltalán nem úgy viselkedett, ahogyan ezt feltételezve, már itt is deviás volt, mert ő meldöngetve elmondta azt, hogy kérem szépen, én ezt és ezt gondolom. És egy alternatív teremtés történettel állt elő, ahol a sajtban megjelenő kukacok lennének az angyalok, a jóisten ugye az őskáosz az maga a sajt, és egy ilyen materialista, a saját világából származó toposzokon keresztül elmondta ugye a teremtés történetet. Na most először megrettentek az inkvizitorok, mert úgy gondolták, hogy úristen, már megint egy életmozgalom, aztán kiderült, hogy ez egy magányos bolond, és akkor mindenki megnyugodott, és hagyták, hogy beszéljen. Hihetetlen érdekes, most 20. századi bírósági anyagokkal dolgoztam, az a különbség, amely egy 16. századi bírósági anyag és egy 20. századi között található. A 20. századiban nem halljuk a vallomástevőt, mert ráraknak 46 réteget, és a szerencsétlen nem jut el a történészhez. A 16. században hagyták, hogy beszéljen, ez a Molnár, ezt mindenképpen hagyták, és a Ginzburg ezért tudott vele egy fantasztikusan érdekes elemzést készíteni, mert a pasas elmondja, hogy milyen könyveket olvasott, honnan szedte azokat az ötleteket, megjelennek. Kiderül, hogy összesen 12 könyvet olvasott egész életében, de nem úgy, mint a mai egyetemisták, hogy nem abbolta, hanem nagyon agresszív olvasó volt, tehát minden nagyon megfontolt, egymással ütköztette a szövegeket, stb. Ezek között volt egy 4 nyelvű Biblia, a Korán, utaztató regények és néhány egyéb könyv. A lényeg az, hogy végül is Ginzburgnak sikerült ezt a Molnárt elhelyezni ebben a 16. századi környezetben. Természetesen a kritikusok rögtön azt érezték, hogy mennyire reprezentatív a Molnár, amire azt a szellemes választ adta, hogy fogalma sincs róla, teljesen mindegy, hogy mennyire reprezentatív, a lényeg az, hogy megtörtént. Tehát, hogy ez a pasas élt, és gondolkodott, és felvállalta azt, hogy ő tulajdonképpen egy ilyen korai értelmiségi attitűddel közelít a világ felé. Természetesen a sorsát nem kerülhet el, először jó fejek voltak vele, azt mondták, hogy rendben van, menjél haza és hallgassál. És valami 8-9 évig hallgatott, aztán nem bírta tovább a hallgatást, újra elkezdett beszélni, és akkor nagyon rövid úton megégették, ahogy akkoriban egyébként ugye ez szokás volt. Na most ez a 1980-ban jelent meg ugye a Sajt és a Kukacok, és hát elég nagy sikert ért el elég gyorsan. A 80-as években utána jöttek a követők, sőt már hát tulajdonképpen a 80-ban jöttek a követők. Az Annál iskolából is volt olyan, aki Le Roi híres Montaillóval, az amerikaiak közül Natalie Zemon Davis, aki talán az egyik legjobb név Rinhán mellett manapság, pedig a Mártenger visszatérésével
Mindegyikben az volt a lényeg, hogy próbáltak a történészek próbáltak ezeknek az úgymond hétköznapi kis embereknek cselekvési teret adni. Tehát azt mondták, hogy ne a körülmények foglyainak tekintsük ezeket az embereket, hanem tekintsük őket potenciálisan kreatív cselekvő lényeknek. És tulajdonképpen ez volt a mikrotörténelemnek az egyik nagy újítása, hogy ki vette ezeket a hétköznapi hősöket a struktúráknak a szorításából és a körülményeknek a szorításából. Na most, hát ez az egyik hagyomány, amire mi próbálunk Kőszegen építeni, hogy megnézzük az ottani úgymond kis embereknek a mozgásterét, és azt, hogy ők hogyan járulnak hozzá bármilyen módon a körülmények alakításához. Egyébként nagyon is, tehát azt találtuk, hogy sikerült ilyen figurákat jócskán azonosítani. A másik dolog, amihez próbálunk csatlakozni, az egy makroszkópikus megközelítés. Itt az Attila bedobta a globális történetírásnak ezt a kifejezést, hogy globális történetírás. Úgy gondoltam, hogy érdemes talán néhány munkán egy kicsit demonstrálni, hogy milyen fajta kérdéseket tesz fel a globális történetírás. Magyarul is lehet most már olvasni szerintem olyan könyveket, amik nagyon érdekesek és jó, bár a szakma természetesen üldözi, a magyarországi szakma üldözi a globális történetírás, mondjuk felszínes. Ugyanakkor más szakmák, úgy is hívták azt a fizikust, aki ott tartott egy előadást ősszel a Kraft konferencián, és ő olyan hihetetlen jól beszélt erről a Fergusonról, hogy én is most elhoztam. Nem jut eszembe egy idős úr, egy fizikus, aki kézbe vette ezt a könyvet, és hihetetlen értően és jól reagált rá. Egy Ferguson nevű, most ő az amerikai történetírás egyik nagy fenegyereke, a Harvardon tanít, több ilyen vaskos könyvet írt, Civilizáció, Nyugat és a többiek, ami angolul szellemesebben hangzik, mint a West and the Rest címmel, és hát tulajdonképpen az a kérdés feltevése nagyon egyszerű, hogy 2000 körül a dominancia áttevődött keletre, visszatevődött Ázsiába, tehát azt mondja, hogy amikor 1411-ben valaki körül akarta volna hajózni a Földet, akkor Európában nyomort, sötétséget, kisvárosokat, bűzt és koszt talált volna, ellentétben az ázsiai hatalmas városokkal, sokkal civilizáltabb viszonyokkal. Aztán ez megfordult, és ő 9 területet azonosít, többek között a hadipart, a versenyt, az oktatást, amelyek az európaiak irányába mozdították el a dolgot, és a fejlődés alapvetően nyugati típusú lett, vagy egy nyugat-központú lett, és annak azt a kérdést vizsgálja, azon gondolkodik, hogy ez most miért változik, vagy miért fordul vissza, mi lehet ennek az oka. A többi egyébként a többi könyvében is általában ilyen tulajdonképpen globális kérdéseket vizsgál. Nyilvánvaló, hogy egy történészt az zavar, mondjuk egy magyar történészt, hogy ebben nincs levéltári kutatás, tehát ő nem alapkutatásokat csinál, hanem meglévő kutatásokból próbál egy szintézist összehozni. Ez is nyilván egy lehetséges irány. A másik könyv, amit elhoztam, ami egy még nagyobb perspektívába próbálja helyezni a történetírást, az pedig egy izraeli történésznek a könyve, aminek az a szerény címe, hogy Sapiens, az emberiség rövid története, és ez sikerült a Pasosnak tényleg mintegy 500 oldalon áttekinteni. Ez tavaly jelent meg Háner Péter előszavával, ilyen szellemes előszavával, és ő azt mondja, hogy hát vagy arra vállalkozik, hogy végig gondolja, hogy itt az emberiség történetről mi volt az a néhány fontos csomópont, aminek köszönhetően eljutottunk egy induló állapotból a 2015-ös állapotig. És ő azt 3 ilyen fontos változást azonosít. Az egyik az úgynevezett kognitív forradalom. A kognitív forradalom alatt azt érti, hogy tulajdonképpen a pusztán biológiai meghatározottságunkból képesek voltunk kilépni, és mintegy olyan 50 000 évvel ezelőtt elkezdtünk vallásos. Tehát a vallás megjelent, mint az embereknek összekovácsoló és fontos identitásképző idea és gondolkodás. És hát természetesen ezek az elképzelt közösségek aztán a valláson kívül mindenféle egyéb is megjelentek. Természetesen a nemzet ezek között egy nagyon fontos, de hát tulajdonképpen bármilyen politikai vagy egyéb mozgalom, kulturális közösség, az mind a kognitív szférába tartozik. A másik összelépő fontos változás volt a mezőgazdasági forradalom. Ez hihetetlen szórakoztató egyébként a pasas.
rengeteget olvasott, nagyon okos, szerintem nagyon okos és nagyon jó példái vannak, tehát érdemes, hogyha valaki akar egy picit kikapcsolódni és szórakozni, akkor érdemes egy elolvasni. Azt mondja, hogy a mezőgazdasági forradalommal voltak problémák, ugye az maga a letelepedés, amikor elkezdjük állatokat tenyészteni és elkezdjük művelni a földet, és hát nyilvánvaló, hogy ebbe bele lehet kötni, én nem értek ezzel, szerintem nem értük ennyire ezt, hogy bele tudjuk kötni, mások megbírálták. Ő nagyon negatívan beszél erről, azt mondja, hogy az összes bajunk abból származik, hogy erre a lépésre szántuk el magunkat, hiszen a betegségek melegágya az, hogy együttműködünk az állatokkal, hogy nem mozgunk eleget, hogy egy gyűjtögető életmód mellett sokkal jobb ételeket lehet enni, sokkal változatosabban, kevésbé vagyunk kitéve az éhezésnek. Ez egy borzalmas tárgyi kultúra, ami körülvesz minket, különösen itt az elmúlt 150 évben, hogy megnézzünk egy költözködést, akkor megrettenünk, hogy úristen, hogy lehet ennyi kacatot felhalmozni. És ugye azt mondja, hogy eleink, akik még gyűjtögettek, azok annyi hobbit tudtak csak összeszedni, és annyit tároltak, amennyit el tudtak magukkal vinni. Napi 15 km gyalogoltak, ennek megfelelően sokkal egészségesebbek voltak, és egy komoly propaganda amellett, hogy milyen jó volna visszatérni tulajdonképpen a gyűjtögető állapotban. Engem egyébként ott is akkor abszolút meggyőzött, szimpatikus volt a felvedés. Illetve hát a harmadik nagy változás szerint azért az ipari forradalom és annak a következményei. Én azért gondoltam, hogy ezt érdemes emlegetni, hogy azt próbáljam érzékeltetni, hogy itt a történészek tényleg a legkülönbözőbb időmetszetekben gondolkodnak, vagy időintervallumokban gondolkodnak, és nagyon különböző módszerekkel. És egyre bátrabban, legalábbis Magyarországon kevésbé érzékelve ez, de a nyugatiak egyre bátrabban nyúlnak a társtudományok eredményeihez, nem rettegnek attól, hát a magyar történész azért mindig jellemző, hogy ő csak mondjuk azt mondja, hogy csak 1825-től mer bármit mondani, mert 1922-re vonatkozóan a tudása nem kielégítő. Számtalanszor hallunk ilyen kijelentést. Az eltén is, ahol tanítok, a kollégák időnként megrettenek attól, hogy egy picit kimenjenek a saját szűk korszakokból. Én úgy látom, hogy a nyugatiakra ez egyre kevésbé jellemző, egyrészt időben is sokkal lazábbak, másrészt pedig a társtudományok felé jobban nyitnak. Még talán arra van idő, hogy, és akkor érdemes volna egy kicsit talán beszélgetni, amely egy érdekesebb dolog, mint csak frontálisan elmondani a bölcsességeket. Hogy az Attila említette ezt az adatbázist, ugye volt egy olyan felkérésünk, hogy csináljunk egy írást, egy elemzést arról, hogy itt mit tud kezdeni a történész ezzel az egész internetes világgal és ezekre az adatbázisokkal. Én nem olyan régen bukkantam rá arra, hogy a magyar árkánum, nomen est omen, azzal mindenféle problémák vannak. Például az, hogy a Széchenyi Könyvtár nem bírja kifizetni olyan drága állítólag, és ezért ott nem is lehet kutatni, hanem csak a szakmai könyvtárban. A magyar árkánumhoz 10 000 forint, csak hogy mondom. Igen. A személyes felhasználóknak? Igen. Vagy az intézmény? Akkor én nem tudom, hogy a Széchenyi Könyvtár miért állítja azt, hogy ez olyan drága. Lehet, hogy egy intézmény, akkor lehet, hogy valami egyéb ok van. Ez már akkor egy városi legenda, hogy azért nem használja. A Széchenyi Könyvtárban nem lehet használni. A mikrofilm olvasóba kell folytatot kutatni. A Szabadkai Könyvtárban van. Jó, én rábukkantam az amerikaira, amit az Attila az előbb mondott, és azt nagyon melegen tudom bárkinek ajánlani, mert tényleg egy fantasztikus adatbázis, amerikai, ausztrál és mindenféle angolszász newspapers.com néven futnak, és ott most már kb. 5000 forintnak a kezdetektől napjainkig terjedő anyaga kutatható. És én beütöttem néhány kurszot csak úgy szórakozásból, például mondjuk a Betlen kurszót, egy tiszazugi alzénes mérgezésekkel kapcsolatos kutatást csináltam diákokkal, és hát tulajdonképpen így jutottam el. Nagyrév, ami ugye a központja volt ezeknek a mérgezéseknek, Nagyrévre kerestünk rá, és hát nagyon érdekes volt, hogy rengeteg cikket találtunk Nagyrévről, és az egész Tiszazugról, és hát ennek kapcsán akkor gondoltam, hogy akkor most már megnéznék egy-két dolgot, ha így hozzáférek. Betlenről találtam több mint 5000 említést, ami ugye felveti rögtön azt a kérdést, hogy mi a fenét tudunk ezzel kezdeni. Tehát az jó, hogy az ember eltölt vele néhány órát, és elolvas mondjuk 100 cikket, de mi lesz a 4900-al? Hogy lehet abban szelektálni? És ami ennél is ijesztőbb volt, Kossuthot is beütöttem, ott 319 000 említést dobott föl, amiben nyilván mindenféle van, tehát értelemszerűen egy csomó olyan, ami egy utcanév, vagy valami egyéb
Tehát nem a Kossuthról szóló cikk, vagy valamilyen módon az ő mozgását bemutató szöveg. Hogy hát ez egyfelől tényleg megnyit egy új világot, egyébként az európai sajtónak, ha már Attila említette, akkor azt hadd mondjam el, Open Library-nek hívják, ahol viszont teljesen ingyen, az amerikaiért fizetni kell, az európai az teljesen ingyenes, ott a szerver kicsit gyengébb, időnként lefagy, de használható. A német sajtóban a kódbetűket áttették latin betűre, tehát nagyon jól lehet olvasni, és egy csomó egyéb, a lengyelek már csatlakoztak, a magyarok még nem láttam, hogy ők lennének. Tehát mindenféle ország vagy náció csatlakozott, és hát ott is lehet kutatni hasonló módon. Kétségkívül felveti ezt a kérdést, hogy egyfelől megnyílik egy világ, de mit tudunk kezdeni ezekkel az adatokkal, hogy lehet itt rendet csinálni. Jó, hát én nagyjából ennyit szeretem volna elmondani, és akkor talán van arra idő, hogy csak köszönjük szépen. Rendelünk arra, hogy kérdésekkel bombázzuk az előadókat, vagy hozzáfűzésekkel bombázzuk egymást. Tessék! Akkor rögtön kérdezni valamit a Monikától, hogy ez a főszegély struktúrált adatbázisról, vagy életrajzokról volt szó, hogy ezt ugye a levéltári, tehát a levéltáros bevonásával is készül, de akkor lehet, hogy én voltam figyelmetlen, hogy ez időben mit jelent, tehát hogy milyen korszakot vizsgál. Tehát milyen életrajzokat keresnek. így van, hát életrajzokat, illetve konkrét figurákat. Hát ugye Kőszeg városként a 13. század közepétől működik, mert ez egy különleges város, mert várváros, tehát egy vár, és körülötte van egy város. Az első említések azok olyan 16.-15. századból már tudunk konkrét személyekről, és tulajdonképpen nem időben, nincs korlát, tehát nem akartunk korlátot, éppen azért, mert nem az a dolognak a lényege, a szemlélet a lényege. De hát az egy 12 000-es város most, amikor a nyilas kormányon voltak, a 16 000-es volt, de mondjuk ez most a folyénkezés, nyilván ez maximum 12, és hát a múltban meg ennek a fele volt a 19. században, tehát nem egy túlságosan nagy méretű város. Ezért, hogyha csak a belvárosból indulunk ki, és a belvárosi házakból, itt a házakból indulunk ki, tehát azt mondjuk, hogy nézzük meg a házakhoz tartozó embereket, háztulajdonos, lakó, bérlő, stb. És akkor az ő személyüket megragadva próbáljunk felépíteni egy adatbázist, tehát ez a cél. Csak annyit még hozzá, hogy lehet, hogy kicsit túldimenzionáltan mondok, hogy én tavaly foglalkoztam valamelyik a Centrópa alapítványnak az életrajzaival. Na most az is egy hatalmas nagy kincsesbánya, ugye más a kiindulási pont, tehát a kisvárosnak a házaiból és annak lakóiból ki, más is a cél valószínűleg, de mint felépített életrajzgyűjtemény, egy ilyen nagyon-nagyon bűséges, az szerintem nem reális, és nem nagyon dolgozza. Nem nagyon foglalkoznak vele. Igen, tudom, hallottam, hogy köszönöm szépen. Ehhez kapcsolódva csak egy kérdésem lenne, elnézést, csak annyira közvetlenül ide csatolódik. Nem gondoltak esetleg arra, hogy itt az életrajzoknál, hogy a városban funkciókat betöltő önkormányzat, vagy akár a funkciók, tehát onnan kiindulva is neveznek. Nézzük, a központ, ahol elindultunk, az az egykori főtér, most úgy hívják, hogy Ülizsis tér, ott van a Városháza. Ugye Kőszegen az az egyetlen magyar város, ahol több mint 200 éve ugyanaz a Városháza működik. A mostani polgármester nem biztos, hogy megtestesíti ezt a szép hagyományt, hogy így mondja, de valóban érdemes itt kiindulni azokból a figurákból. A városban tisztséget töltöttek be, már csak azért is, mert mindenféle határváros vagy ütközőváros, nagyon különböző emberek kerültek be a városi tanácsba, és hát a maga ugyan egy nagyon érdekes város, mert iskolaváros, vallásilag megosztott, nagyon erős evangélikus jelenléttel mondjuk a 17. század utolsó harmadáig. Tehát sok szempontból egy izgalmas város, és itt a tekintélyszemélyeket, vagy a fontosabb kiemelt figurákat is érdemes figyelembe venni. Hát az egyik ilyen egyébként, Festetics Imre, nem tudom, hogy mond-e valamit a neve, nekem nem mondott, csak amióta foglalkozom vele, Festetics Györgynek, a geológus alapító Györgynek a testvére, az öccse. És kiderült, Szatmári Őrsel most már ezen dolgozunk ezen a vonalon,
Kiderült, hogy Mendel előtt 50 valány évvel tulajdonképpen a genetika 4 alaptörvényét felismerte, Kőszegen élt, összeveszett a testvérével a családi örökségen, és ő Kőszegre költözött a családjával. És ott Kőszeg környékén gyú tenyészetet tartott fönn, és a juhokon kísérleteztek, hogy ott fedezte fel ezeket a törvényszerűséget. Úgyhogy most a Szatmárival az a misszió, hogy próbáljuk ezt az ő presztízsét, vagy ezt, hogy ő egy kiemelkedő tudós, ez valamilyen módon a nemzetközi világnak a tudomására hozni, mert mindenki csak a Mendelről beszél, és festett is, noha ugyanabban a folyamban publikált, és elvileg, tehát ő 1819-ben ezt közzétette tulajdonképpen, de nem kapott nagy figyelmet. Úgyhogy utólag jó volna az ő érdemét elismerni. Hát például van egy ilyen, de Kőszeg egy olyan hely, ahol nagyon sok ilyen. Ott létezik ugye az ott létezik a Kristófánot, aki nem tudom, talán egy fokkal kevésbé ismert, ő is egy fontos figura, és hát például most terült ki nem olyan régen az Imre, a Söpnyi, aki a területtel igazgató, mondta, hogy a Galilei perben az egyik jezsuita, akit fölkértek szakértőnek, hogy is egy Kőszegű. Maga Jurisics, ugye, aki, hát ez az egész ostrom, akkor Európa hírű volt. Megnéztem egyébként, ha már egy Kőszegre rákérdeznek, az amerikai sajtóban Kőszeg említését, rengeteg említés van, tehát ott is csak éppen, hogy beletudtam, hogy 1000 át lapoztam, hogy egyáltalán mi van. És hát az egyik fontos, az egy császár találkozó, egy hadgyakorlat 1894-ből, ahol hát ott összegyűltek a későbbi tengerhatalmak mondhatni, és tartottak egy ilyen hadgyakorlatot. Illetve 1945, amikor a szovjet csapatok arra hasítoznak, és akkor a világ sajtóval köztünk csak 56-ban nettótár voltak ilyen kiemelkedők. Parancsolj! Rostán Zoltán vagyok a Bukaresti Egyetemről. Aktívához akarok hozzáfűzni. Észrevettem, hogy az első generációnál beírta Konstantin Dobrogyár-Gérek, hogy ott az U, az fősleges, az első idő, nem Konstantinú. Konstantin, egyszerű. Na de ez egy apróság. A lényeg az, hogy nem tudom, hogy a második jobbjárság kérdése tőle vett át, vagy máskor is előfordult. Nem, hát ez mondjuk én a második jobbátságot a Paksig mondtam. Na mert ez egy a román történetírásban ez a Géria-féle második jobbátság, ez egy nagyon fontos dolog, és hát nyilván, hogy kivírta totál ellenszevet mindenki. De a lényeg az, hogy a két világháború közötti román szociológiai iskola, a Dimitriu Gusztiféle szociológiai iskola fő embere, Ari H. Stál, tulajdonképpen történész lett. Igaz, hogy szociológusként indult el, de társadalomtörténeti megközelítésben foglalkozott a terekkel, és nem állt meg a jelenen, hanem elment a végtelenség. Addig, hogy tulajdonképpen azt akarottam megtudni, hogy hogyan született meg a román fal közösség. Na most én hiányoltam, hogy itt hiányzik a második generációnál, ott ahol Molnár Erik van, Aristán, mert tulajdonképpen én azt mondanám, hogy az egyik legismertebb, világviszonylatban is legismertebb történet, francia és angolul is lefordították, arról nem is beszélve, hogy magyarra is. Úgyhogy az Ambrus, a Miskolci Ambrusnak egy nagyon jó válogatása, fantasztikus. Szóval én ezt, ez a Brutus nagyon érdekes, és végig
nála is lehet illusztrálni, hogy a pártvezetés nem nagyon szerette a marxistákat. És tehát tényleg marxista volt, de nem az a marxista, akit, hogy mondjam, lehetett volna képülni, nem ide-oda tenni. Ami a Mátrai Mónika rendkívül érdekes nekem az a dolog, a társadalomtörténeti megközelítés, mert ezt a Guszti iskolát én nem elméleti szempontból vizsgáltam, hogy hát milyen hatások érték a szövegeiket, és hanem azt, hogy milyen társadalomtörténeti gyökerei vannak ennek a Guszti iskolának. Milyen volt a hétköznapja a kutatásnak. Tehát egy teljes felmérés. Ez, amit, hogyha az egyik tanítványom végülis egy mikrotörténetet is készített, mert az egyik alany, egyik fő embere Gusztinak, Vulcanescu, annak a két világháború közötti periódusát olyan alaposan néztem, mint ahogy ezt a Molnárt, nyilván sokkal nagyobb merítés, sokkal több adat, minden. Arról nem beszélve, hogy ugye Bukarestben a Securitate, a titkos szövetőség levéltára is most már szabadon vizsgálható. Persze vannak olyan dolgok, amiket nem lehet hozzá, de a Vulcanescu ugye az alaposan, aprólékosan fel van tárva. És én nem is értem, hogy olyan jó ez a mikrotörténeti dolog, és itt egyesek azt mondják, hogy ez már lefutott. Nem, új, abszolút vannak új. Viszont óriási veszélyt látok abban, hogy az ilyen adatbázisoknál az emberek megállnak, hogy micsoda nagy anyagom van, és hát megáll. És nem mondja meg, hogy na ez a kezdet. Ezután kezdődik a történet. Amíg összeszeded az anyagot, Bukarestben voltak ilyen fiatal történészek, akik el vannak bűvölve a nagy adatbázisokba, és ennyi az egész. Persze, hogyha ilyen tartalomelemzést, ami megint szociológiai módszer, alkalmaznak a történészek, abból egy dolgot már ki lehet filozofizálni, hogy mire való ez a dolog. De az, hogy sok adatunk vannak, még nem jelent semmit. Oké. Péter? Szóval van egy olyan érzésem, hogy a történettudomány, amennyiben ennek mint alanynak van értelme ennek, tehát mondjuk így a történészek. Igen, a történészek. Mintha kétfelé húznák a szekeret. Abban legalább kétfelé, de most abban a gondolatban, ebben, amit itt most mondani akarok, kétfelé. Hogy amikor hát a modern társadalomtudományok kihívásai megjelentek, és a történettudomány kvázi elkezdett olyan módon viselkedni, hogy valamilyen módon a reprezentativitásra, vagy a hosszú trendekre, vagy a nagy mennyiségre, vagy a stb. Tehát, hogy valamilyen módon megfelelni annak a tudományfogalomnak, amit a természettudományok vagy a társadalomtudományok támasztottak. Na most, ugye ez alól ugye mindig volt egy fontos kivétel, ugye ez a politika történet, de hát ott legalább azt lehetett mondani, ugye,
kis iróniával, hogy az maga egy ugye kiválasztási mechanizmus, tehát attól jellemző, hogy mi történt Ferenc Józseffel, hogy abban a mintában, hogy a 1848 és 1916 közötti osztrák császárok körében ő a 100%-ot ugyebár képviselte. Tehát ott azt lehetett mondani a politika történetre, hogy ott annak van egy olyan sajátossága, hogy valami, ami egyszer van, tehát 100%. Na most az az érzésem, hogy amikor ez a mikrotörténet ügybe indul, meg a történetmesélés, meg a minden emlékezet egyformán jó, meg egyáltalán ez maga ebbe az anything go történetbe tartozik, tehát, hogy nincsen semmifajta különbség a tudományos beszédmód, meg az üres fecsegés között. Tehát nagyjából ez ennek az ideológiának a része. Most ez ugye kétfelé húzza a szekeret, amitől én persze nem, valószínűleg ebből az interpretációból talán kitűnik, hogy én melyik oldalt tartanám talán hasznosabbnak, de hogy igazából a kérdésem arra vonatkozik, hogy ez a kétfelé húzása a szekérnek, ez nem vezethet-e ugyanolyan fajta, hogy mondjam, intézményes megkettőződéshez, mint ahogy például mondjuk a néprajz és az antropológia esetében, vagy a pszichológia és a pszichiátria esetében, vagy akár a felsőoktatásban, ugye tudjuk, hogy a matematika szakon teljesen más tudományágat tanítanak, mint a matematikus szakon. Tehát ugye a matematikus szakon azoknak a dolgoknak a nagy részét, amit a matematika szakon, mint kötelező tételt tanítanak, azok ugye bemutatják, hogy szigorúan tilos, tehát hogy ezek szemben állnak a tudomány mai nézeteivel, de ezt el kell titkolni a gyerekek elől, mert megingatják ugye a matematikába vetett hitet. Na most ezt a fajta, tehát ezt most csak azért mondom, hogy ez úgymond a legkomolyabb tudományoknál is előfordul ez a fajta megkettőződés, de hogy nem látok-e annak valami fajta, de én ugye úgy látom, hogy itt ez a csap elzárhatatlan. Tehát az a csap, ami a mikrohisztóriának, meg a érdekes életrajzoknak, meg a nem tudom, hogy minek a csapja, és így dől, meg az, hogy ez az a típusú gondolkodás, hogy én itt a 1822-25-öt azt még enyhének tartom, egy ma egészen nagynak számító magyar történész nézetre, mint elmebetegre, amikor azt mondtam, hogy 1849 márciusról mondja valamit, és ő azt mondta, hogy ő februárral foglalkozik, és hogy képzelem, hogy igen. Na most tehát ez elzárhatatlan ez a csap. Most az a kérdés, hogy nem megoldás-e az, hogy egy idő után neki ketté kell szakadni a történelmi távon. Ennyit akartam kérdezni. Felé szakadt már rég. De ha nincs idő, akkor jó. Az egy-egy eladó az egyébként is szeretnék intézni. Én Ferdot vagyok, én képviselem az irodalomtudományt. És ebből a irányból szeretnék kérdezni. Az első előadás az hogy ugye József Attila prózai művének a kritikai kiadását csináljuk, és hát ugye itt van egy fura jelenség az, hogy minden változik, minden értéket le lehet értékelni, de amikor az irodalomban a nagy alkotók, Homérosztól kezdve azok változatlanul élőiben vannak. Ugyanígy vagyunk József Attilával. Fura módon a mai világban majdnem minden költőnek, írónak az értékét megkérdőjelezik. József Attila ebben a mai világban is kivételek közé tartozik. De ugye, tehát lehet azt mondani, hogy a marxizmus nem érdekes, időszerűtlen, nem foglalkozunk vele, de hát ha egyszer József Attila ott van, akkor kénytelenek vagyunk vele mégis foglalkozni. Most nekem van egy olyan negatív tapasztalatom, hogy nagyon nehéz, most ugye a prózaiműveinek a kritikai kiadását készítjük, ezek prózai értekezések, értekező munkájának a kritikai kiadását csináljuk, és próbálunk találni olyan személyeket, akik mondjuk a
20. század első felének a magyar munkásmozgalmi marxista eszmeiségű intézményi világában, vagy mikrovilágában valamilyen módon minimum ellenőrizni tudnák azt, amit mi vélekedünk, akik nem értünk igazán hozzá, vagy nem elég jól értünk hozzá. Nem tudom, hogy vannak-e még ilyen, kihaltak, azt hiszem, egyrészt. Tehát, hogy van-e utánpótlás ezen a téren? Hát Konok Péternek nem láttam, de Konok Péternél én többet tudok, ez már József Attila környékézetéről. Tehát, hogy hova lehet fordulni ebbe az ügybe, hogy az ember találjon kontrollt, szakmai kontrollt. Ez egyik. A másik a mikrotörténelemre vonatkozik. Most ugye a irodalomtudományban más szelek fújnak, a szerző halála, meg egyébként közöttében más nyelvatok vannak. Most már a szerző hál' Istennek feltámadt újra, tehát megint már egy érdeklődés a szerzőjének. Igen, na most ugye, tehát hogyha a szerző él, akkor viszont fölmerül a kérdés, hogy hát a költő, az alkotó, meg a költő, mint magánember, az két különböző személy, tehát vajon a nagy ember nem kis embere egyúttal. Ezt egy konkrét dologgal kapcsolatban kérdezem, ugye most megjelent Rónai a szerkesztésében egy Babis kronológia, mely 1915 és 1920 között tárgyalja. Ez egy életrajzi kronológia, ez is egy sajátos műfaj, nagyon érdekes műfaj, amelyik a költőnek a mindennapjait vizsgálja az első világháború alatt. Ugye, roppant izgalmas dolgokat lehet kideríteni akkor, hogyha nem mikrotörténészként, mert ez nem a szakmán nem értek hozzá, de a mikrotörténelem igényével közelünk Babicsnak, mint kisembernek az életrajzához, aki írja maga mindennapjait, levelez a mamájával arról, hogy milyen volt a bortermés. Tehát tipikusan olyan dolgok vannak, amelyek a mindennapoknak a apró jelentéktelen kérdései. Tehát, hogy azt akartam csak kérdezni, hogy vajon a történelem nagy figurái, nagynak, valamilyen okból nagynak tekintett figurái nem vizsgálhatók eutentikus módon mikrotörténészi módszerrel, nem tekinthető Babicsot egy mikrotörténelem alanyának 1915 és 20 között. Ugye van egy érdekes dolog, ő írta 1929-ben megtalán írástudók árulása címmel egy szöveget, amelyben azt állítja, hogy az írástudalom nem avatkozik bele a világ dolgaiba, hanem az örökértékekre vigyáz. Na most, ha összevetjük a 1915 és 20 közötti ilyen, hát bocsánat, a körhúgyozásszerű a pályának az alakulását, totál ellentmond annak, amit aztán ő később eszményként saját maga elé, meg mások elé is állít. Azt mutatja be, ha mikrotörténeti szempontból közeledünk hozzá, hogy nem azt, amit ideológiaként állított, azt nem lehet megvalósítani. Ő maga sem tudta megvalósítani, és nem is lehet megvalósítani, mert egy értelmiségi államnak ki van téve mindenféle kihívásoknak, amelyekre valamilyen módon nem tud válaszolni. Tehát ha az ember még ezt a életrajzi kronológiát használja, akkor egy egészen más világtár. Tehát ezt akartam kérdezni. Azt szeretném kérni lehető rövid válaszokat az idők. Bármennyire is úgy tűnt, hogy bőven van, mert kimaradt egy előadás, de mégiscsak ott tartunk, hogy lejárt az első blokk ideje, úgyhogy azért szeretném kérni, ha lehet rövid válaszokat. Akkor ez a könnyebb válasz. Hát a régi generáció közül, akik ilyen kérdéseket fognak, még a Pintér István él, és azt hiszem, hogy még viszonylag jó formában van. Naponta bejár a politikatörténet. Igen, tehát igen, szóval de amennyire... Hozzá lehet fordulni. Igen, hozzá lehet fordulni. Akkor még abból a generációból még él Mucsi Ferenc. Igen, ő hozzá is lehet fordulni, talán már kicsit fáradtabb, mint a Pintér, de a fiatalabbak között, hát nincs különbség. Talán egy embert említenék, aki most avval próbálkozik, hogy egy új szempontú tanácsköztársaság történetet írjon, a Paksa Rudolf, aki a szélső jobboldali mozgalmakkal kezdte a pályáját, de már egy nagyon elmélyült ember, és hát a tanácsköztársasággal foglalkozván azért elkerülhetetlen, hogy előre hátra is egy kicsit mozogja, tehát ez a három ember itt hirtelen vesznek. De a nagy kérdés, én azt mondom, hogy kicsit
kicsit máshol láttam, ugye van az úgynevezett public history, erről írtak Jáni Gábor egy ilyen kőkemény szöveget, csak ezekkel az a baj, hogy nem lehet azt mondani, hogy mit érdekel engem az, hogy azok, akiket 100 000-es főlányszámba adnak, Lőrinc László, ugye Laurence. Igen, ő 2 havonta ír egy könyvet. Mit érdekel engem, de ezt nem lehet. Tehát ez a történelemmel foglalkozás, az nem egy intézményesített szakmának a privilégiuma, hanem az egy társadalmi jelenség, amivel foglalkozni kell. Tehát ez önmagában is egy probléma, nagyon sokszínű, és ezt nem lehet egyszerűen lesöpörni, mert hogyha amit utaltam a végén, hogyha a gondolat és a cselekvés közötti utakat keressük, akkor azért azok a gondolatok, amik ilyen könyvekben megjelennek, vagy széles körben teljesített, ilyen public history, vagy még rosszabb, az a lehet cselekvésnek az alapja. Tehát erre nagyon oda kell figyelni. A másik ez, hogy a múltnak, de hát ebben most nem menjünk bele, a másra helye, tehát erről főleg a hártognak ugye nagyon érdekesek, vagy nem lehet egy sok kávét viszik, és próbálni jól alaposan megérteni ezek a gondok, de ugye a múlt az egyre kevésbé a lezártságot jelenti. Ugye hagyományos értelemben a múlt az, ami volt. És most egyre inkább a múlt az, ami van is. És a jövő, az pedig egy hagyományos megközelítésben az a fényes jövő volt, most pedig egyre inkább a félelmetes jövő. Tehát ezért is van egy, most ez a public, ez nagyon kihasználja. Tehát nagyon röviden. Jó, hát én válaszolok, de közben még tényleg csak egy mondat, hogy hát mennyire igaz, hogy a public history-t, meg egyáltalán a publikus tudást nagyon figyelni kell, és ezt nem lehet félresöpörni, és az irodalmárokra ugyanúgy áll, mint a történészekre, mert az irodalmos valami azt mondja, hogy a Nagy Ignáckit érdekel, holott akkoriban ugye a reformkorban Nagy Ignácot jobban ismerték és olvasnak adott esetben, mint Petőfi. Tehát nem lehet félresöpörni, és én ilyen alapon néztem meg, hogy miket írt, és hát elég borzasztó dolgokat is itt vagyunk be, mondjuk a zsidókról. Danton, aki nálunk egy másik nagyság, ugye, hogy megnézte, hogy a francia forradalom az tulajdonképpen ugye miből lesz a cserebogár, és hát azt találtam, hogy nem felvilágosodott szövegeket olvastak a franciák, viszont olvastak olyan népszerű könyveket nagy számban, amelyekben azért úgy búvó patakként előjöttek mindenféle lázadó eszmény. Tehát, hogy ezzel szerintem nem lehet, ahogy a kérdésre válaszolja, én is úgy gondolom, hogy az Attila, hogy ezt nem lehet szép választani. Tehát nem engedhet meg magának a történész, és teljesen mindegy, hogy mikrotörténész, makrotörténész, gazdaság, vagy társadalom, vagy politika, hogy teljes mértékben visszavonuljon a bizonyos elfánycsontorunkba, és ne érdekelje őt az, hogy az embereket mi érdekli. Tehát egyszerűen ettől nem lehet elszállítani. És ez egyébként veszélyes. És tessék megnézni, bár kinek mondjuk Tiszta-Eszlák hogy van jelen most. Tiszta-Eszlák soha nem lesz lezárva Magyarországon, szerintem majd legalábbis egyelőre semmi jele, ott minden évben áprilisban összegyűlnek és Solymosi Eszter emlékének szentelnek. Nem is tudom, micsoda, egy ilyen furcsa ritust. Érdemes elgondolkodni arról, hogy ez mit jelent, akkor is, hogy ez hál' Istennek nem egy többes dolog, hanem egy viszonylag visszafogó. Ami pedig a konkrét kérdés pillanatnyi, bocsánat, és csak az Attilához gondoltam hozzáfűzni. Persze, hogy nagyon izgalmas megnézni, hogy a nagy emberek kísérlete az valójában milyen, és nagyon tanulságos. Már csak azért is, mert ezek az ikonok akkor a ember közelítő válnak. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ez teljes mértékben a történész feladat, és hogyha ír egy jó biográfiát, aminek az utóbbi 20 évben nagy reneszánszal a történészek körében, rengeteg biográfia született, mindenki ír most már biográfiát, annak abszolút része ez is, hogy megnézzük ezeket a bizonyos apróságokat. Köszönjük szépen! Esetleg valami nagyon fontos még, amit ide tartozik, valakiben nem akarjuk belefolytani a szót. Ha nincs, akkor mostantól kezdve, hát egy 15 perc szünetet azért meghirdetünk, azzal már 5 perc tudatban vagyunk, annyit elviselhető, jó? Tehát 15 perc szünet következik, és utána folytatjuk. Meg mit szólunk?
alapításhoz használjuk a és a Moritznak óriás. amennyire mi Ez az egyik legjobb verseny. Én csak elég furcsa, csak elég furcsa verseny. Azért láttuk, hogy nem dolgozgatók. Ki mindenki imád. Csak azért mutatom meg, nem már egy ilyen típusú dolgot fel is elkövettél, vagy mindegy. De hogy... mindegy. Megint véletlenül neked is. Nem véletlenül, de ilyen jó, most én ilyeneket mutogatok neked, hogy akiktől kaptam, azt nem annak ne is mondd, de hogy ezt láttad. Milyen már ez? Lehet küldeni, meg is írtam neki, hogy menjen a... Nem ezt írtam. Nem, de a Gmail-emet esetben igen. De itthon is van. Hát azért, mert ugye külföldön mindegy, az ő számítógép ugye szépen ezelőtt. Hát így is mondtam, szépen ezelőtt, ugye... De addig nem volt probléma. Addig nekem nem értem se ilyet, sem olyat, sem amolyan. Ilyen szűk éreztető volt, hogy ő mondja, és a szűk. Viszont ez amennyire és 2 napon ezelőtt de várjál, igen, vagy nem, de a dolog hosszabb de szellemileg öreg nem is tudom, hogy is mindegy, és ez a könyv nem az egy ilyen hanem a lacinálnak az ezek után én aláírtam hosszan nem néztem egy biztos, majd beleírtam nekem ezt kis érezkedett kézzel ezt a könyvet nekem már csak nosztalgia. Na most ez egy ilyen ha érted, vagy nem tudom, ha ezt kellett volna tudni a Móricz pályán. Nem álltott tényleg a telefonon, ő azt mondta, hogy ő olyan távol tartotta magát ettől az intézménytől és ennek a ügyétől, hogy semmilyen módon nincs neki se rálátása, se